Jól hangzó külföldi álláshirdetésre bukkant egyik alcsíki atyafi az interneten. 5 napon belüli indulással, jól hangzó bérezéssel toboroztak sürgősen munkaerőt franciaországi munkára. A hirdetés szerint játékokat kellett volna csomagolni napi minimum 8 órát 7 eurós órabérért, és további 80 eurós kosztpénzt, ingyenes szállást ígértek. Az állásból azonban nem lett semmi. Az utazási költség címén befizetett pénz a szélhámosokkal együtt oda lett. Megláttuk, hogy fel van téve az internetre egy hirdetés, hogy indulunk Franciaországba, és keresnek sürgesen munkásokat, játékok és könyvek csomagolására, hogy ez lesz, sürgesen kérik, hogy indulunk január 25-én, és akkor lenne az indulás. Akkor felhívtuk ezt az illetékes telefonszámot, és érdeklődtünk, hogy mik a körülmények, hogy vannak. Hát elmondta, hogy minden nap 8 órát kell dolgozni, 7 eurós órabérrel, attól lehet túlorázni is, ki amennyit bír, annyit tud dolgozni, úgyhogy hát persze nekünk is ez jól jött volna, hogy ha már kimegyünk, akkor az időt ne lopjuk el, tudjunk pénzt keresni. Még egyéb feltételek azok, hogy szállás ingyen, és adnak 80 eurót heti kajapénzt, abból meg tudjuk vásárolni az élelmet, és nem kell, csak ruhát vigyünk, egy kevés ruhát magunkkal, mert lát, főzni minden, kondíció meg lesz. Emberre 80 voltunk innen jelenkezők, akik indultunk volna. Elenként 600 leket ütünk el. És volt, amelyikre a komisszió is rajta jött, úgyhogy az 25 lá volt még a komisszió, ugye a vivál elküldetett. A rendőrség az ügyben nyomozást indított, igyekeznek kideríteni minden részletet, az egyes szereplők felelősségét. A szélhámosság elkövetői ellen majd az ügyészség emel vádat.